Itt kezdődött a tragédia, ebben az oroszországi kis faluban. A magyar hadvezetés sejtette, ha lesz ellenséges támadás, valószínűleg innen fog kiindulni. Sejtették, de semmi biztosat nem tudtak. Aztán 1943. január 12-e reggelén bekövetkezett az, amit mindig is szerettek volna elkerülni. A mindent elsöprő szovjet roham. A magyar honvédek, amíg tehették, ellenálltak, de a túlerővel nem bírtak. A Magyar Királyi II. Honvédhadsereg végzete beteljesedett. Urivban vagyunk, a Don partján. A Voronyezstől több mint 70 kilométerre délre található településen a messziről jött látogatót nem sok minden emlékezteti a 70 évvel ezelőtti szörnyűségekre. Talán csak a falut a folyótól elválasztó dombon található emlékmű, amelyen az itt elesett szovjet katonák nevét örökítették meg. Ez is egy a sok hasonló közül, semmi különleges. Jó pár ilyennel találkozhatunk mindenfelé, amerre a Vörös Hadsereg járt. A falu éli hétköznapi életét látszólag mit sem törődve azzal, milyen tragédia vette itt kezdetét 1943. januárjában. Ha annak az okait keressük, miért is kellett több mint 200 000 magyar honvédnak a hazájuktól oly távol a Donvidékén harcolniuk, messze vissza kell menni az időben. Legalábbis az első világháborút lezáró trianoni békediktátumig, hiszen a magyar politika ekkor került olyan kényszerpályára, amely szinte egyenesen vezetett a Don partjára. A 20-as, 30-as években a magyar társadalomnak szinte nem volt olyan része, amely beletörődött volna az elcsatolt országrészek elvesztésébe. Mivel az angol és a francia politika a müncheni konferenciáig még megfontolni sem volt hajlandó a békediktátum felülvizsgálatát, nem maradt más szövetséges, mint a Párizs környéki békékkel elégedetlen Olaszország és a Versailles-ban megalázott Németország. Amikor Adolf Hitler nekilátott felszámolni az 1919-ben Párizsban kialakított európai hatalmi viszonyokat, akkor úgy tűnt, ez kedvez a magyar politikai céloknak. Az 1938-as és az 1940-es bécsi döntésekkel, valamint a délvidéki bevonulással régi nagy álom, az elveszett területek visszatérte látszott megvalósulni. A területi nyereségeknek viszont nagy ára volt. Amikor 1941 nyarán Németország megtámadta a Szovjetuniót, a magyar vezetés komoly dilemma elé került. Bár a németek ekkor még nem kérték a magyar részvételt, és a honvédség sem volt felkészülve a határokon túli harcokra, de sok jel utalt arra, nem tanácsos távol maradni a bolsevizmus elleni küzdelemtől. Az akkori vélekedések és a katonai elemzések szerint, amelyek utólag ugye tudjuk, hogy tévesnek bizonyultak, egy gyors lefolyású szovjet-német háború vagy német-szovjet háborúról szóltak a vélemények, aminek az lett az eredménye, hogy néhány hónapon belül a Szovjetunió fegyverszünetet köt Németországgal, még akkor is, ha nem veszíti el egész területét és nem semmisül meg, de mondjuk az európai területek német vagy velük szövetséges vagy fegyvertárs országok csapatai által lesznek megszállva, és ekkor Európában az egyeduralkodó Németország, hiszen Olaszország másodrangú szereppel van, ekkor már nyilván újra eldönti, hogy nézzen ki Európa. És vajon akkor Magyarországnak van nagyobb esélye megtartani visszatért területeket, vagy a románoknak, vagy a szlovákoknak, akik ott véreztek a Szovjetunió ellen a német csapatok oldalán. 1941-ben még viszonylag kisebb létszámú magyar haderő vett részt a keleti hadműveletekben. Az úgynevezett Kárpát-csoportról és az ennek részét képező gyors hadtestről viszont hamar kiderült, nem vethető össze a német Wehrmachttal, de részben még a szovjet hadsereggel sem.
A magyar politikai és katonai vezetésben 1941 őszére ezért is erősödött meg egyre inkább az a vélemény, hogy a kiküldött erők nagy részét haza kellene hozni, és csak minimális erőkkel szabadna részt venni a háborúban. De az események nem kedveztek ennek az elgondolásnak. 1941 telén Moszkvánál a második világháború egyik döntő fordulópontja következett be. Megakadt a német villámháborús hadigépezet, és itt nem csak megakadásról volt szó, hanem komoly veszteségekről is, amelyet a németek a szövetségesek segítségével akartak pótolni. Keitel Vilmos német vezértábornagy, a német véderő főparancsnokság főnöke, Vitéz Barta Károly honvédelmi miniszter egy év előtti látogatásának viszonzására többnapi tartózkodásra Budapestre érkezett. Keitel tábornagy, aki 1942. januárjában Budapestre jön, és magyar csapatokat, magyar seregtesteket kér a hadműveletekhez, azt mondja a Szombathelyvel folytatott tárgyalásokon, hogy be kell látniuk, hogy eltévesztették úgymond a dolgot, ugyanis ők úgy gondolták, hogy 1941. decemberére már gyakorlatilag legyőzték a Szovjetuniót, és ez abban is megmutatkozott, hogy a német ipart, hogy így fogalmazok, visszafogták, tehát úgy gondolták, hogy vége a háborúnak, de a háborúnak nem lett vége, hanem azt kell mondanom, hogy magyar szempontból igazán ekkor kezdődött, hiszen a német fél, amelynek először ugye képviselőjeként a külügyminiszter Ribbentrop jár Magyarországon 41. decemberében, és a magyar politikai és a katonai vezetés számára jelzi, hogy itt kérések lesznek német oldalról, majd őt követi Keitel 42. januárjában, és amikor tárgyal a magyar politikusokkal és katonai vezetőkkel, nevezetesen Bárdossy László miniszterelnök külügyminiszterrel, illetve Szombathely Ferenccel, a Honvéd vezérkar főnökével és Barta Károllyal, a honvédelmi miniszterrel, akkor kiderül, hogy a németek olyan igényeket támasztanak a magyar tárgyaló féllel szemben, amire a magyar fél nem volt fölkészülve. Szombathelyi Ferenc vezérezredes, a Honvéd vezérkar főnöke hiába érvelt azzal a tárgyalásokon, hogy a magyar honvédség csak 1944 elejére lesz olyan állapotban, ami egy ilyen léptékű és jelentőségű háborúban elvárható lenne. A németek hajthatatlanok voltak. Ragaszkodtak ahhoz, hogy a magyar haderő az eddigieknél sokkal jelentősebb mértékben vegye ki a részét a küzdelemből. Előbb az egész magyar hadsereget követelték, majd látszólag engedve annak a felét. Végül kompromisszumos megállapodás született. A magyar katonai vezetésnek 9 könnyű hadosztályá átkeresztelt gyalogdandárt, egy tábori páncélos hadosztályt és egy jelképes repülőköteléket kellett a keleti hadműveleti területre vinni. Az így létrehozott magyar királyi második honvéd hadsereg vezetésével Horthy Miklós kormányzó egyik legmegbízhatóbb tábornokát, Jáni Gusztáv vezérezredest bízta meg. Ez a hadsereg a magyar viszonylatnak, és itt hangsúlyozni kell, a magyar viszonyoknak megfelelően a akkori legjobban felszerelt alakulat volt. Az egy más kérdés, hogy ez mire volt elég. Állja-e az összehasonlítást a szemben álló szovjet féllel, vagy akár akkori fegyvertárs német partnerrel. Azt kell, hogy mondjam, hogy itt akkor már sokkal árnyaltabb a kép, hogyha ezt vizsgáljuk. Azt kell tudni, hogy 1942. február 10-én az akkori honvédelmi miniszter hozott egy rendeletet, amelyben leírták, és ezt meg is követelték, hogy az úgynevezett kell-álladékot. A kell-álladék az azt jelenti, hogy minek kellene lenni a hadseregnél. A kell-álladékot maximálisan töltsék fel, tehát a kell-álladék egyben legyen a valóságos feltöltés is, fegyverekkel, felszereléssel, képezzenek tartalékot, és azt is előírták, hogy a magyar viszonyokban elérhető legjobb minőségű fegyverekkel töltsék fel. Kaposvár harctérre induló háziezredét, amelynek ezred tulajdonosa 3. Viktor Emánuel orosz király és császár meleg szeretettel búcsúztatták. A második hadsereg alakulatainak hadszintére szállítására 1942. április 11-e és július 27-e között került sor. A kivonuló egységeket legtöbb esetben polgári és katonai elöljárók, esetenként a magyar politikai és katonai vezetés egy-egy képviselője búcsúztatta nagyszámú közönség jelenlétében. Solymosi István, a 37/3-as zászlóalj karpaszományos őrmestere így emlékszik a frontra indulás napjára. Én a félegyházi állomáson búcsúztam családomtól. Szüleim, testvéreim sírtak. Édesapám, aki 56 hónapot töltött orosz hadifogságban, tisztában volt a jövőmmel, édesanyám szintén.
Húgom 16 évesen nem vette túl tragikusnak a helyzetet. Drága kis asszonykám karján a fiunkkal, könnyes szemekkel állt a peronon, és mindkettőjüket megcsókolva meggyőződéssel jelentettem ki. Ne sírj, visszajövök, a jóisten megsegít mindnyájunkat. Amit mondtam, hittem is. Aztán gyorsan eltűntem a marhavagomban, hogy megszabaduljak a síró családtagok, asszonyok, lányok, anyák és mennyasszonyok szívszorító látványától. De akadtak a katonák között is sokan, akik könnyeiket eltitkolva, némán, gondok és kétségek közt ültek a földre szórt szalmán. A masinista sípolt, és lassan kigördült a félegyházi állomásról a 37/3-as zászlóalj katonáival a bizonytalanságba, a háborúba tartó szerelvény. Vajon hányan jönnek vissza a zászlóaljból? A frontra induló honvédek többsége nem tudta pontosan, merre viszi őket a vonat. Csak egyben voltak biztosak, valahova messzi Oroszországba. Ugyanakkor a magyar katonai vezetés sem volt a kezdetben azzal teljesen tisztában, hol és milyen feladatok várnak a keleti hadműveleti területre kivonuló csapatokra. A tárgyalások során a németek nem fogalmazzák meg azt az igényüket, hogy mire kívánják használni adott esetben a magyar katonai erőt. Az akkor derül ki, amikor Jánik Gusztáv szembesül azzal, hogy ez a haderő nem megszálló feladatokat fog ellátni, hanem a nagy német nyári offenzívában már számítanak erre a haderőre. És ez a haderő hosszú vasúti szállítás, majd nem egy esetben bizonyos csapattestei, seregtestei több 100 kilométeres gyaloglás után, gyalogmenet után, hogy szakszerűbb legyek, érnek ki úgymond a hadműveleti területre, ahol elég gyorsan és azonnal bevetik őket. A második hadsereg egységei közül először a soproni 3. hadtest katonái kapcsolódtak be a harcokba a Blau Fedő nevű offenzíva keretében. A Kurszk körzetében elhelyezkedő Weichs hadcsoportnak, amely alárendeltségében a magyar egységek is küzdöttek, 2 feladata volt. Először elérni a Don folyót, majd pedig a Don és Oszkol folyók közé zárt szovjet csapatok megsemmisítése. Ebben az időben a magyar honvédegységek legnagyobb próbatétele Tim városának elfoglalása volt. Tim városa körül húzódott a szovjet hadsereg egy erősen kiépített védőszakasza, mélységében kiépített védőszakaszról van szó, és itt a 9. könnyű hadosztály alakulatai elég súlyos veszteségeket szenvedtek. A memoárokban gyakran emlegetett úgynevezett harckocsi árok állásra arcból támadtak a zalai alakulatok. Ennek a harckocsi árok állásnak a megkerülését a hadosztályparancsnokság nem engedélyezte, és itt ez az alakulat 20%-os veszteséget szenvedett. A teljes magyar veszteség tulajdonképpen, amíg elérték a Dont, az alakulatok, ez ilyen 3000 főre tehető. Ebben bent van nem csak a hősi halottak száma, hanem a sebesülteké és az eltűnteké is. Az 1942. június 28-án megindított hadműveletekből kimaradt alakulatoknak sem volt könnyű útjuk a Don partjáig. Nem csak az esetenként több 100 kilométeres gyalogmenetek fárasztották ki a magyar honvédeket, hanem a rájuk leselkedő partizántámadások is veszélyeztették az életüket. Az átvonuló honvédcsapatok megtisztítják a megszállott területeket a garázdálkodó partizán hordáktól. Falvakban és elhagyott házakban húzódnak meg az orvlövészek, akiknek kifüstölésével tüzérségünknek és gyalogságunknak sok dolga akad. A 48/3-as zászlóaljban szolgálatot teljesítő Fejős János így ír az akkori időkről. A falutól 200 méterre erdő terült el, a partizánok ebbe menekültek be. Magyar katonaruhákba voltak öltözve, úgy csináltak, mintha megadták volna magukat, de amikor a mieink közelebb értek, szinte lemészárolták őket. Itt volt egy magyar felderítő repülőgép is, s leadta eredményét. Ebből kiderült, hogy a körülbelül 3000 fős partizánsereg már innen csak 15 kilométerre van. Nem csoda, ha így elbántak azzal a 101 néhány magyarral, s ammintegy 30 némettel, akiket ellenük bevetettek. Az egyik század az erdőben összeszedte a hullákat és a sebesülteket. 3 autóval hozták ki őket, borzalmas látvány volt. Meztelenre vetkőztetve csupa véresek voltak. Az autón ponyva volt és zöld ágakkal voltak leterítve szegények. Az autóról csöpögött a vér. 1942. júliusában a teljes második hadsereg felzárkózott a Don folyó vonalára. A magyar egységeknek Voronyestől délre 200 kilométeres hosszúságban kellett folyóvédelemre berendezkedniük.
Feladatuk a kaukázusi olajmezőkért zajló német hadművelet biztosítása volt. Urivot is ebben az időszakban érték el a magyar egységek, egész pontosan a 7. könnyű hadosztály katonái. Amikor július 10-én a magyar csapatok Urivot elfoglalták, akkor itt nem találkoztak számottevő szovjet erőkkel a faluban, azonban igen kellemetlen meglepetésként érte őket, hogy a falutól északra egy szovjet harckocsi hadtest részei bennmaradtak a otti csihai erdőben, és ezek 11-én, 12-én és 13-án is összecsaptak a magyar alakulatokkal. Itt a falu északi peremén védő 4/1-es zászlóalj igen súlyos veszteségeket szenvedett, mivel a T-34-es harckocsik ellen nem voltak megfelelő fegyvereik. A zászlóalj parancsnok Meskó László százados is hősi halált halt. Egy visszaemlékezés szerint pisztollyal próbálta vakítani a rátámadó szovjet harckocsit, bár a őt eltemető evangélikus lelkész nekem azt mondta, hogy egy kézigránátköteget vágtak hozzá, és attól halt meg közvetlenül, de ez részletkérdés, hogy pontosan mibe halt meg. A zászlóaljparancsnok maga is elesett, és nagyon súlyos veszteségeket szenvedett az zászlóalj. Arról, hogy 1942. júliusában milyen állapotok uralkodtak a településen, Somorjai Lajos katonaorvos írt szemléletesen harctéri naplójában. Most már itt a segélyhelyen írok Urivban. Közvetlenül a Don partján épült nagyobb község. Az ide vezető utat a Don másik partjáról lövi az orosz. Éjszaka volt, amikor bejöttünk a faluba. Kihalt, romokban heverő község. Összetört szekerek, döglött lovak, szanaszét heverő felszerelési tárgyak az úton, üszkös romok a házak helyén. Sehol egy lélek, pusztulás, halál mindenfelé. A templom egy domb tetején van, nagyszerűen belátni a Don folyását jó darabon. A vidék gyönyörű, tegnap sétáltam a faluban, szétnéztem. Mindenütt becsapódási nyomok, pusztulás, rom. Gazdátlan tehenek, kecskék, borjuk, lovak kódorognak mindenfelé. Tej így van bőven. Mi is 3 tehenet fogtunk össze, s fejjük. Az ehetetlen kosztot pótoljuk ki. A harctéri naplóban megemlített templom ma már nincs meg. Elpusztult a háborúban. A helyét pár itt maradt sírkereszt jelöli. A szovjetek egyébként nem véletlenül lőtték folyamatosan a falut. Uriv és környéke stratégiai jelentőségű volt a számukra, mivel elhelyezkedése ideálissá tette híd főképzésére. A szemben álló felek a földrajzi adottságokat igyekeztek saját előnyükre kihasználni. Mivel a folyópart vizenyős, mocsaras volt, a magyarok legtöbb helyen a fő védelmi vonalaikat csak viszonylag távolabb tudták kialakítani. Emellett a domborzati viszonyok is indokolták, hogy a magyar állások ne közvetlenül a folyó partján helyezkedjenek el. A Don nyugati partja ugyanis magasabb, mint a keleti, így jól rá lehetett látni az ellenséges állásokra. Az Urivtól délre fekvés Csúcsénél, ahol a szovjetek szintén egy jelentős hídfőt alakítottak ki, erre jó példát látunk. A harcászati gerincen találhatók azok az állások, amelyek mind a mai napig láthatók. Több vonalban építették ki a védelmet a magaslaton. A harcászati gerinc lényege, hogy nem teljesen fönt a magaslat legmagasabb vonalában helyezkedik el, hanem attól egy kicsit az ellenség felüli oldalon. Ezáltal az ellenség nem tudja kivenni az árnyékokat. Ugyanakkor jó rálátást biztosít az egész hídfőre, az egyes átkelési helyeket innen megfelelő műszerekkel szemmel lehetett tartani, és a saját tüzérséggel lehetett akadályozni a szovjet csapatok tevékenységét. Jelenleg egy úgynevezett futóárokban találjuk magunkat, amely az egyes védelmi vonalak közötti lövészárkokat kötötte össze, lehetővé téve a rejtett mozgást. Jól láthatók azok a törések, amelyeket beleépítettek abból a célból, hogyha az ellenség betörne az árokba, akkor ne tudja teljes hosszában belőni azt, és ezáltal ne tudjon nagy veszteséget okozni. A szovjetek ezzel szemben a folyókanyarulatok adta lehetőségeket aknázták ki. Itt közvetlenül a mocsaras dús növényzettel rendelkező partszakaszokon építették ki a hídfőiket, megteremtve egy esetleges ellentámadás lehetőségét. Urivban is így tettek. Egy közel 100 négyzetkilométeres hídfőt hoztak létre Uriv és a tőle légvonalban mintegy 10 kilométerre fekvő Sztorozsevoje között. Ez a hídfő volt a legnagyobb, ami a második hadsereg védelmi vonalába beékelődött.
1942 nyarán és őszén 3 hídfőcsata is zajlott a térségben, de a szovjet beszögellést nem sikerült felszámolni. Sztorozsevoje határában még ma is jól láthatók az egykori magyar védelmi vonalak. A sztorozsevojai harctéren vagyunk, ahol 1942. júliusa és 1943. január 12-e között elkeseredett harcok folytak a német és szovjet csapatok között, meg természetesen a második magyar hadsereg katonái között. Most konkrétan azon a helyen vagyunk, ahol a védelmi állások voltak. Itt láthatók szinte mindenütt a lövészárkok maradványai. Ott távolabb, arra erdő nem volt annak idején, ott voltak az orosz állások. Ezen a helyen pedig a magyarok voltak. 1942. júliusától itt iszonyatos harcok folytak. 4-szer cserélt gazdát ezen idők alatt a falu. A háború előtt a településnek 3000 lakósa volt, mintegy 1000 portával. Ehhez képest a háború után egyetlen kőház maradt épségben. Az is a főhadiszállásnak adott helyet, csak a csupasz falak maradtak. A falut teljesen letörölték a térképről. Sztorozsevojét a magyar egységek német segítséggel az 1942. szeptember 9-e és 16-a között zajlott 3. Urivi hídfőcsatában hódították vissza. Ezután a falu a januári áttörésig magyar kézen maradt. A településen szeptember 10-én zajlottak a legnagyobb harcok. Az itt bevetett magyar és német egységeknek nem volt könnyű dolguk, ugyanis a szovjetek erre az időre, amennyire csak tudták, megerősítették az itt levő csapataikat. A településen és környékén vívott harcokban, különösen a 20. könnyű hadosztályának és a 23. gyalogezrede szenvedett rendkívül súlyos veszteségeket, de az első tábori páncélos hadosztály alegysége is, melyek itt bevetésre kerültek, elég komoly veszteségeket szenvedtek. Ebben a községben halt hősi halált a magyar páncélosok első igazán kiemelkedő és eredményes páncélos parancsnoka, Rosszik szakaszvezető, akit egy rejtett páncéltörő ágyú lőtt ki közvetlen közelről, és a Panzer 4-es közepes magyar viszonylatban nehéz harckocsiuk felrobbant, a teljes 5 fős kezelőszemélyzet hősi halált halt. Ő volt az első páncélos ász a magyar honvédségben, aki 5-nél több szovjet harckocsit lőtt ki a saját páncélosával. Uriv közelében zajlott le a Donmenti harcok legnagyobb páncélos csatája, ahol legendás hősiességével ismét dicsőséget szerzett a magyar katona. A hídfő csatában a magyar hadvezetés döntő szerepet szánt a páncélosoknak, amely a második magyar hadsereg egyik legütőképesebb alakulata volt. Ez a seregtest mindaddig hatékonyan tudott fellépni a szovjetekkel szemben, amíg azok a magyarokéval közel azonos erőt képviselő harckocsikat vetettek be. De ez a 3. Urivi csata idején kezdett megváltozni. A hadműveletek a tervek szerint meg is indultak, bevetették a rendelkezésre álló magyar harckocsikat, azonban itt már szembe találták magukat szovjet nehéz harckocsikkal, T-34-essel is, és elsősorban a KV-1-es szovjet harckocsival, amelynek lövege minden akkor alkalmazott magyar és német harckocsit messziről ki tudott lőni, vastag páncélzata miatt pedig a 37 mm-es, 40 mm-es harckocsi ágyuk vagy légvédelmi gépágyuk lövedékei nem voltak hatásosak velük szemben. Több visszaemlékezés is volt arra, hogy kikúztak az erdőből ezek 3-4 ilyen KV-1-es harckocsik, kilőttek pár magyar harckocsit, lőttek rájuk, el is találták őket 3-4-szer, de ezek nem váltak harcképtelenné, visszamentek az erdőbe, és újabb lesállást foglaltak el. A 3. hídfő, amelyet a szovjetek a magyar oldalon létrehoztak, Korotolyaknál helyezkedett el. A település stratégiai jelentőségét az adta, hogy mindössze 16 kilométerre fekszik Osztrogorszk városától, ami jelentős vasúti csomópont volt. Ez volt a 3 szovjet hídfő közül az egyetlen, amelyet nem folyókanyarulatban alakítottak ki. Augusztus 6-án, amikor a szovjetek hídfőképző támadása itt a térségben megindult, akkor már a kaposvári 10. könnyű hadosztály alakulatai védték itt a Don folyót, mivel egy nagyon hosszú, mint egy 50 kilométeres arcvonalat kellett védeniük, ezért nagyon hézagos volt a magyar csapatok védelme az első vonalban, és a szovjet felderítés meg is állapította a nagyobb hiányokat, és úgy keltek át, hogy gyakorlatilag a magyar csapatokat hátba támadták, így a
10. könnyű hadosztály csapatai nagyon hamar feladták Korotolyakot. A súlyos veszteségek nyomán ez az alakulat ki is lett vonva az első vonalból, és ezt követően itt a Szekszárdi 12. könnyű hadosztály, illetve az első tábori páncélos hadosztály csapatai kerültek bevetésre, majd német részről a 336. gyaloghadosztály egy ezredejű hadcsoportja, később pedig az egész hadosztály is. Egész augusztus folyamán 6-át követően hullámzó harcok folytak itt a városban, súlyos veszteségekkel mindkét oldalon. Végül szeptember első hetében a német 336. gyaloghadosztály foglalta vissza a települést, ekkor ez már teljesen elpusztult. Tudni kell róla, hogy Korotolyak 1942. júliusában egy kisváros volt, és ma ez 2012. júniusában is csak egy nagy falu. Annyira elpusztult a város mag, hogy nem is építették újjá, tehát a régi nagy templomok és egyéb emeletes épületek teljesen megsemmisültek. A nyári hídfőcsaták idején is már jelentősek voltak a Magyar Királyi II. Honvéd hadsereg veszteségei. Az elesett, megsebesült vagy hadifogságba kerültek száma megközelítette a 27 000 főt. A hősi halált halt katonákat a front közelében levő településeken temették el, létrehozva egy külön hősi temetőt vagy a helyi templom mellett. Ez utóbbira találhatunk példát egy a Stjucsei hídfőtől pár kilométerre nyugatra fekvő településen. Puhovóban vagyunk, Voronyezs megye Liszkinszki járásában. Itt van mellettünk a templom. 1942. júliusától 1943. januárjáig voltak itt magyar katonák. A megszállás időszakában itt temették el a magyar honvédeket. Néhány évvel ezelőtt járt itt egy magyar delegáció. A sírokat exhumálták, és azt is kutatták, hogy tényleg magyar katonák vannak-e ide eltemetve. Itt személyes holmikat, cipőket találtak. Ezeket a holmikat nem akarták innen elszállítani, mivel nem sikerült pontosan kideríteni az itt eltemetettek személyazonosságát. Ezért ez a sírhalom itt maradt. A helyi lakosok ezt a temetőt nem akarták eldózerolni, megsemmisíteni, hiszen ezek a katonák nem önként jöttek ide, hanem parancsot teljesítettek. Itt Puhovóban, romos templom oldalában 70 évvel ezelőtt a kaposvári 10. könnyű hadosztály 6. és 36. gyalogezredének hősi temetője volt. Ezeknek az egységeknek a védőállásai a Stjucsei és a Korotolyaki hídfő közötti területen voltak. Az az igazság, hogy a vörös hadsereg ellen harcoló magyar katonák között nagyon sokan emberségesen viselkedtek. A megszállókban emberi szív lakozott. A helyiek olyan eseteket is elmondtak nekünk, hogy például az egyik magyar, aki éppen visszavonulóban volt, az egyik hölgynek hálája jelképéül oda ajándékozott egy szent képet. Ez a nő a legnehezebb időkben a saját maga sütötte, fekete kenyérrel élelmezte ezt a magyar katonát. Ezt a szentképet a nő aztán odaadta a fiának, és ez a fiatalember ezzel a magyar szentképpel katonaként eljutott a szovjet határig, ahol német hadifogságba esett. Auschwitzba került, onnan megszökött, majd ismét visszakerült, de később szerencsésen felszabadult. Elmesélek még egy történetet. Egy lányt, aki 1942. júliusában még csak 16 éves volt, a németek a többiekkel együtt kihajtották utat építeni Sztálingrád felé. Ez a lányot akkor a lábát törte, és akkor egy magyar orvos látta el ezt a kislányt gyógyszerekkel. Segített neki a felgyógyulásban, a túlélésben. Kedves kishúgom, nem tudom mi oka, hogy már majdnem egy hónapja nem kapok otthonról semmit. Tudom, hogy Muszkaföldön lassan jár a posta, de ennyire? Gizikém, mi vagyunk itt kinn a dompartján, légitámadásoktól eltekintve egész jól. De vasárnap isteni látványunk volt. 3 Sztálin madár felettünk összerúgott a mi 2 kis héjánkkal. A héják lecsaptak, Sztálinék potyogtak. Kedves barátom, sietek kedves lapjára válaszolni, melyben testvére Géza eltűnéséről kér bővebb leírást. A Géza az én legjobb barátom volt. Egy rajban voltam vele, nagyon jó gyerek volt.
Nem kell aggódni lelke üdve felől, ha netán meghalt volna se. Én augusztus 9-én az első támadás napján megsebesültem. A Géza aznap nem vett részt a támadásban. Mikor szeptember 7-én visszamentem a kórházból, akkor értesültem az egyik bajtársamtól, hogy a Gézával együtt indult ő is a támadásra egyik augusztusi napon az orosz állások ellen. Az oroszokat megközelítették kb. 20 méterre, hogy már kézigránát harc is ment, de mégis vissza kellett vonulni, mert sok volt már a sebesültjük. Ennyi tud ő is csak. Sajnálom én is, de a Jóisten akaratában meg kell nyugodni. Isten velünk, testvéri szeretettel, Varga István honvéd. ...1942 őszére lezárultak a hídfő csaták. A 3 szovjet beszögelés közül csak egyet tudtak a magyar egységek felszámolni. Délen a német csapatoknak nem sikerült elérniük a bakui olajmezőket, s a kezdeményezés kicsúszott a kezükből. A második magyar hadsereg a Donnál védelemre rendezkedett be. Jelentősebb hadműveleteket a megmaradt Urivi és Csúcsjai hídfők felszámolására már nem indítottak. Kisebb vállalkozásokat hajtottak végre a folyó keleti oldalán, az ott levő bunkerek és erődítések felszámolására. Az egyre gyengülő bolsevista támadási kísérletek harci szüneteiben honvédeink megerősítik állásaikat és előkészítik a téli szállásokat. Fontos feladat volt a védőállások kiépítése és megerősítése. Rumi Lajos, a Magyar Királyi második honvéd hadsereg egyik ezredparancsnoka így emlékszik vissza erre az időre. A földmunka és a tél, a két gyötrő szellem jelenik meg lelki szemeim előtt, mikor a doni élet szakaszára gondolok. A téli védőállás kiépítése az arcvonal szakaszon mérhetetlen erőkifejtést követelt a kemény harcokban amúgy is elcsigázott katonáktól. Ami nekem feltűnt, az volt, hogy már nem is panaszkodnak. Elnémult bennük még a lázongás is. Hangtalanul, szinte apatikus érzéketlenséggel robotoltak, erejükön felül teljesítettek. Mivel a gyalogzászlóaljak, az utász és árkás századok önmagukban az erődítési munkálatokat már nem tudták ellátni, 1942 őszétől egyre több munkásszázadot rendeltek az első vonalban levő seregtestekhez. A munkaszolgálatos egységek nagyrészt zsidókból álltak, akik erre az időre már nem teljesíthettek fegyveres katonai szolgálatot a Magyar Honvédségben. A munkaszolgálatosok tulajdonképpen olyanok voltak, mint hogyha hadifoglyok lettek volna. Tehát a munkaszolgálatot valamiféle belső hadifogságnak kell elképzelni. Ez azt jelentette, hogy a munkaszolgálatosok nem mehettek szabadságra, nem kaptak eltávozást. Különös módon nem lehetett őket leváltani. A munkaszolgálatosok nem kaphattak csomagot. A munkaszolgálatosokat számos diszkriminatív intézkedés érintette, ezen túlmenően is, például nem lehetett pénzük. A munkaszolgálatos század eleinte 200, későbbiekben 250 főből állt, ehhez csatlakozott a keretlegénység, mintegy 25-30-35 fő volt, rendeltek melléjük még általában 4 tisztet is. Most a munkaszolgálatosoknak a keretlegénység tagjait úgy kellett megszólítani, hogy oktató úr, a munkaszolgálatosok mellé beosztott tisztek rendszerint tartalékos tisztek voltak, és ahogy a visszaemlékezésekből kiderül, ezek a tisztek, illetve a keretlegények is nagyon sok esetben antiszemita beállítottságúak voltak, akik brutálisan bántak a munkaszolgálatosokkal. A kegyetlen bánásmód hatására sok munkaszolgálatos gondolta, talán a szovjet hadifogságban jobb dolguk lenne. De csalódniuk kellett. A szovjetek ugyanúgy bántak velük, mint a többi magyar hadifogolyjal. Sőt, előfordult, hogy az átszökött munkaszolgálatosokat kémnek tekintették. A második magyar hadsereg egységei közül a munkaszolgálatosok között voltak a legnagyobb veszteségek. Főleg a januári szovjet áttörés és a visszavonulás során haltak meg sokan közülük. Az első vonalban küzdők közül sokan reménykedtek abban, hogy ősszel megérkezik a váltás és hazatérhetnek. De a magyar politikai és katonai vezetésben fel sem merült a harcoló alakulatok teljes felváltása. Csupán a csapatok részleges cseréjéről lehetett szó.
Ráadásul a hátországból útnak indított alakulatok csaknem fegyvertelenül századonként 30 puskával kerültek kiszállításra. A tervek szerint a kiképzésüket követően az első vonalban levő csapatoktól vették volna át a fegyvereket és a téli felszerelést. Drága anyukám és húgaim! A rózsilapjait meg levelét megkaptam, és nagyon megörültem annak a hírnek, hogy Lajos már otthon van. Milyen boldog is lehet ő, mint civil, de megérdemli, hogy boldog, mert szenvedett eleget. Mint szenved az, aki kint van itten. Nekünk is most jön a fekete leves, már mint a tél, csak bírjuk keresztül húzni, mert hazamenésről egyelőre nem is álmodhatunk, mink már csak itt szórakozunk az első vonalban, közel az oroszhoz. Most is este, mikor írom ezt a lapot, annyi világító rakétát dobott le és aknával lő. Azzal lőhet, az már nem izgat úgy. Hanem a Lajostól kérdezzétek meg, mi az az orgona, majd ő megmondja. A fater, ha élne, nem is hinné, hogy az is létezik. Van is olyan cirkusz itt belőlük, hogy csak na. Most zárom soraimat, és sokszor csókollak benneteket meg Lajost. Feri. Sztálingrád körzetében a szovjet vörös hadsereg egy igen nagyméretű ellentámadást indított meg. A szovjet tervek szerint észak felé haladva, tehát déli irányból észak felé haladva, térben és időben lépcsőzve különböző támadó hadműveletek megindítását tervezték annak érdekében, hogy a Sztálingrád térségében megsemmisítendő német alakulatokat a német szövetségi rendszer csapatátcsoportosítással, tartalékok bevetésével ne erősíthesse. Ennek részét képezte a magyar második hadsereggel szemben a szovjet Voronyezsi front tervezett támadó hadművelete, amely alapvetően a szovjet 40. hadsereg, illetve a szovjet 18. önálló lövészhadtest erőire alapozott, abból a két hídfőből, amelyet a nyári hídfőharcok alatt a második hadseregnek nem sikerült felszámolnia. A magyar arcvonal elleni esetleges szovjet támadás sokáig bizonytalanságban tartotta a magyar második hadsereg vezetését és a felettes német B hadseregcsoport parancsnokságát. Az offenzíva megindítását a Donnál kialakított hídfőkből várták, de sem a konkrét időpontját, sem irányait nem ismerték. Egyedül arról érkeztek hírek, hogy az ellenséghez folyamatosan jelentős utánpótlás érkezik. A szovjet fél alaposan fel volt készülve, és a felderítőink nagyon jól megbirkóztak a feladatokkal. A szovjet parancsnokok teljes mértékben feltérképezték a második magyar hadsereget. Tisztában voltak azzal, hogy a magyarok harci szelleme nagyon alacsony volt, mert a katonáknak folyton azt ígérték, hogy hamarosan hazamehetnek. Először azt mondták, hogy ősszel, aztán karácsonyra, de ezt az ígéretet nem teljesítették a vezetők. Rosszul volt felszerelve és ellátva a magyar hadsereg. Nem volt megoldva az élelmezésük. Ennek következménye volt az, hogy a szovjet hadsereg hatalmas veszteségeket okozott a magyaroknak. Удару 40-й армии они понесли огромные потери. A teljes védelmi vonalon a magyar csapatokkal szemben elhelyezkedő szovjet egységek ugyan nem voltak számbeli fölényben, de sikerült nekik a két hídfőnél olyan helyi erőfölényt létrehozniuk, amellyel szemben a honvéd alakulatok tehetetlenek voltak. Január elejé időszakban a második hadsereg védelme alapvetően egy vonalban helyezkedett el a teljes védelmi sávhatárok között, de gyakorlatilag igazi mélysége ennek a védelemnek nem volt. Egészen 1943. január legelső napjaig nem volt olyan hadműveleti tartaléka a második hadseregnek, amelyet egy nagyobb léptékű szovjet támadás esetén bevethetett volna a helyzet tisztázására, vagy az eredeti helyzet visszaállítására. Csak január legelején kapta meg a második hadsereg az úgynevezett Kramer hadtestet, amely alapvetően német seregtestekből állt, illetve a magyar első tábori páncélos hadosztályból, de azonban ennek a hadtestnek a bevetését nemhogy a második hadsereg parancsnoksága, de még az előjáró német hadseregcsoport parancsnok sem dönthette el egy személyben, ez Adolf Hitler döntésétől függött elsősorban.
A régóta várt támadás 1943. január 12-én az Urivi hídfőből indult meg. A magyar hadvezetés ekkor még nem sejtette, hogy milyen végzetes következményei lesznek ennek a napnak. Gyakorlatilag január 12-én, amikor a szovjet áttörés itt megindult, ez még nem is a fő offenzíva volt, hanem egy nagy erejű felderítő vállalkozás, de a 4. gyalogezred itt lévő állásai annyira sebezhetőek voltak, hogy a 4/2-es és a 4/3-as zászlóaljat még aznap gyakorlatilag szétverték, ezért eredetileg itt is január 14-én, ahogy a Csucsei hídfőben is, itt is január 14-én tervezték volna a szovjet csapatok a főtámadás megindítását, de a 12-i sikerek hatására 13-án bevetették már itt is a főerőiket. Így a csekély magyar tartalékok, akik a helyzetet próbálták helyreállítani, gyakorlatilag a szovjet főtámadással kerültek szembe, és nagyon hamar vereséget szenvedtek és visszaszorultak. Hárs László százados, a 23/2-es zászlóalj parancsnoka feletteseinek írt jelentéseiben így írta le a történteket. 1943. január 12-e, 10 óra 55 perc. A 23/2-es zászlóaljnál a 6. század előtt 200 erőben hatalmas tömegben támad az orosz. Karonfogva jönnek. Saját tüzérség és gyalogság az állást lövi. Az ellenség vesztesége hatalmas, de újabb hullámban tör előre sok harckocsival. 1943. januárjában a szovjet támadás rendkívül rossz pozícióban találta a magyar csapatokat. A nyári hídfőcsaták során kiszorultak a folyó fölötti magaslatokról, és a magyar arcvonalat tulajdonképpen a völgy aljában húzódó patak képezte, ami azt jelentette, hogy egy fordított helyzet állt elő, mint más arcvonal szakaszokon. Jelen esetben a szovjet csapatoknak volt jó rálátása a magyar állásokra, és miután a magyar csapatokat a szovjet támadás kivetette nyugati irányba, a magyar csapatoknak egy nagyjából nyílt területen kellett visszavonulniuk, ami megnövelte a veszteségek eshetőségét. Sajnos ennek a döntésnek, hogy miért nem hagyhatták el a harcászatilag kedvezőtlen terepszakaszt, és vonulhattak egy kedvezőbb magaslati pozícióba, nem ismerjük, és ezen még bizonyára sokáig fognak a történészek vitatkozni. A második magyar hadsereg az Uriv térségében végrehajtott támadás következtében 1943. január 14-én ketté szakadt. Az arcvonal északi részén harcoló 3. hadtest egységei elvesztették a kapcsolatot a főparancsnoksággal, és ezek után német alárendeltségben harcoltak tovább. Az Urivnál és Csucsénél betört szovjet egységeknek céljukat csak részben sikerült megvalósítaniuk. Nem sikerült a teljes magyar haderőt bekeríteniük és megsemmisíteniük. Több kisebb katlan alakult ki, amelyekből több esetben a magyar egységeknek sikerült kitörniük. Az első magyar alakulatok, amelyek a doni állásaikat föladták, a 7. hadosztály Uriv térségében harcoló alakulatai voltak. Utoljára pedig január végén a 3. hadtest alakulatai hagyták el védelmi állásaikat. A magyar második hadseregnek a kivonása, mint szándék és mint engedély 1943. január 20-a után merül fel. Január 24-től a második hadseregnek a parancsnoksága már nem is vesz részt a vezetésben, ekkor a még harcoló magyar csapattöredékek német alárendeltségben harcolnak. Itt kiemelném többek között Vargyasi Gyula vezérőrnagy nevét, aki egy róla elnevezett harccsoport élén harcol még német alárendeltségben, és harcolva vonul vissza, fedezve a hadsereg zömének hátravonását. 43. március elején gyülekeztetik a második hadsereg szétvert alakulatait, és próbálják őket rendezni. Közben a hátországban megindul az egyeztetés a németekkel, hogy ezt a hadsereget a parancsnokság kivételével haza lehet szállítani, de úgymond ellentételezésként 2 új magyar hadosztálynak kell a keleti hadszíntérre kerülnie. Ez politikai egyeztetés tárgyát képezi. Végül is április végén, április 24-től indul meg a alapvetően ukrán területre visszavont magyar csapatok hazaszállítása, május 30-áig bezárólag. A második magyar hadsereg tragédiája igazán a visszavonulás idején teljesedett be.
A hatalmas ukrán síkságon visszavonuló magyar egységek a dermesztő télben embertelen körülmények között vonultak, esetenként több száz kilométert gyalog megtéve a kijelölt gyülekezési helyék felé. Marcsa Sándor ezredes a szombathelyi 3. hadtest visszavonulására így emlékezik. Nagy vesztesége hadtörténelmünknek, hogy a filmoperatőrök nem kísérték a széthullott 3. hadtest maradványait Kocsatovkától Obolyánig vezető káváriás útján. Ezt a dokumentációs filmet elszoruló szívvel zokogva nézné a közönség. Láthatná a fergeteges, végtelen hómezőket, a hótorlaszos utakat, az utak mellett heverő halottakat és lótetemeket, a halottakon közönösen részvét nélkül keresztül gázoló szánkókat, lövegeket, gépkocsikat. Láthatná a kimerültségtől összeeső embereket, a tántorgó sebesülteket, és hallhatná azok segítségért könyörgő nyöszörgését. A lelke mélyéig megrendítené film nézőit az a megrázó jelenet, amelyik a havon ülő vagy puskájára támaszkodó katonát vetíti, aki üvegesedő szemekkel bámul a semmibe, várja a fagyhalált, akinek már minden mindegy. A helyzetet még súlyosbította Jáni Gusztáv 1943. január 24-én kiadott hadparancsa, amelyet azzal kezdett, hogy a második magyar hadsereg elvesztette becsületét. Ez a nehéz körülmények között végsőkig helytálló magyar honvédeket vérig sértő parancs egy a tehetetlenségében magára maradt, mély lelkikrízist átélő ember dühött megnyilvánulása volt. Bár Jáni pár hónap múlva felülbírálta és visszavonta ezt a parancsát, mégis később ez alapján ítélkeztek felette. Ő lett ennek a történetnek a tragikus hőse, hogy így fogalmazzak, hiszen egy vesztes háborúban, egy vesztes ütközetben, előtte persze vannak sikeresebb ütközetei, irányítja azt a hadsereget, amely számára a lélekben is nagyon közel állt, és azt gondolom, hogy ő magában soha nem tudta földolgozni azt, hogy hányan vesztek oda, és hogy nem minden esetben bánt fegyvertársként a magyar katonai erővel a német fegyvertárs. És én azt gondolom, hogy Jáni Gusztáv megtett mindent maximálisan, ami tőle elvárható volt. Az ország és az akkori viszonyok ennyit tettek lehetővé, ő pedig utána emelt fővel állt a népbírák elé, és vállalta a halált. A második hadsereg veszteségei megdöbbentőek voltak. Haditechnikájának, hadfelszerelésének mintegy 70%-a semmisült meg, ezen belül a nehéz fegyverzetének szinte teljes egésze elpusztult. A közel egy évig tartó harcok idején megközelítően 28 000-en estek hadifogságba, 50 000-en vesztették életüket, és körülbelül ugyanennyien sebesültek meg. A végleges veszteségeket jelentősen növelte a visszavonulás idején meghalt honvédek száma. A szélsőséges hideg, az élelmiszerhiány, valamint a sebesültek hátraszállításának megoldatlansága miatt sokan olyanok is meghaltak, akiknek szerencsésebb körülmények között még lett volna esélye a túlélésre. Ma, ha a Don partján járunk, két hősi temetőben róhatjuk le kegyeletünket az itt elesett honvédek emléke előtt. Az egykori védelmi vonal arcvonalán a harcok idején több tucat hősi temető is volt, de ezeknek az áttörés után szomorú sors jutott. A szovjet csapatok miután visszafoglalták a területet, megsemmisítették ezeket a temetőket, és hát semmiféle nyoma nem is maradt ezeknek a temetőknek, temetkezési helyeknek gyakorlatilag. 1990 után indultak meg az első próbálkozások a volt temetkezési helyek felderítésére, és 1997-ben létesült az első központi temető, ez a Boldyrevkai első központi magyar katonai temető, majd ezt követte egy következő helyszín Rutkinó Gremjacsija település mellett épült meg a második központi magyar katonai temető, amely a legnagyobb. Egyébként 2002-ben kezdték meg az építését ennek, és 2003-ban adták át. Erről tudni kell, hogy itt több mint 19 000 magyar katona került eltemetésre, katonának a maradványa, és több mint 12.500 katonának a neve gránittáblában van vésve, illetve hát az utóbbi évek munkája eredményeként mintegy 50 000 katonának a nevét is felvésve. Azt gondolom, hogy a világon az a legtermészetesebb, hogy akár a győztes vagy akár a vesztes oldalán fejezi be valaki a háborút,
Meg kell, hogy emlékezzen a halottairól, mert a halottakra való emlékezés az egyúttal jelzi azt, hogy miként látunk önmagunkban, miként látjuk a múltunkat, és a múltunkból képesek leszünk-e valamilyen formában egy olyan jelent építeni, amely esetleg lehetővé teszi, hogy elkerüljük a háborúkat, és ha ez mégsem következhet be, akkor mindenki lelkében ott legyen az a pici remény, hogyha talán másként távozik a túlvilágra, mint ahogy szeretné, akkor is lesznek, akik emlékeznek rá, gyertyát gyújtanak, vagy oda visznek egy szál virágot.